Klub Deto. Felvételek. Klub Deto. DJ Duhaj. Az áldozat. És a történet. Mivel kezdődött a történet? Betyár. Betyár. Körte. Körte. Kismértékben gyógyszer, de nagymértékben orvosság. Hey, Duhaj, megjutott a bárát. Reggel konyak, este konyak, ettől leszünk ilyen mozgékonyak. Mint amilyen most Duhaj. Egy kis öblítés következik. Öblítsünk bedugva. Hogy ne? Hú, meg, ez nem hideg. Hú, meg, de fasza. Nézd a kamerába, Duhaj, ide még. Vagy az áldozat. Ilyen egy igazi áldozat. Hú, meg, ne. Legalább jó szagod lesz. Felhabosítjuk egy kicsit, nem csak hú, ide hangzik.